indulás! Kis piros traktor, a mezőn király, ülésén sztemmel, vígan dudál. Ló minden őse, a földek hőse, kicsi piros traktor. Nyomás! Jön Stumpy és Nipper, Big Blue-val, és mindenki megszólal, piros traktor. Hűrá! A Szeder. Azt hiszem, ez a legalkalmasabb nap a Tapécru Farm learatására, kicsi piros traktor. Vissza! Még egy kicsit! Ho-ho! Ez az! Mr. Jones azt mondta, kölcsönvehetjük Harveyt, ha neki nem kell, úgyhogy menjünk és hozzuk el! Hello! Mit csináltok itt? Megyünk szedre szedni! És azt reméltük, hogy néhányat szedhetünk a te bokraidról is. Persze, hogy szedhettek. Nekem nem lesz rá időm. Épp a Beach Farmra megyek. Hát, ha kölcsönkérhetem Mr. Jones kombányját az aratáshoz. Ó, elkísérhetünk! De hát azt mondtátok, szedre szedni indultatok. De inkább veled tartunk. Jól van. Ugorjatok föl és kapaszkodjatok! Indulhatunk! Még nem hallottam a titkos jelszót. Gyerünk, kicsi piros traktor, nyomás! De én még sosem csináltam ilyesmit. Mondtam már, hogy semmiség az egész. De muszáj. Igen, muszáj. Az alkalmazottan beteg, úgyhogy magának kell vezetnie Big Blue-t, amíg én majd Harveyval megyek. Meglátja, pofon egyszerű az egész, szinte teljesen olyan, mintha Nippert vezetné. De hát én még Nipperrel is leesem. Igen, de róla nem fog. Nos, ne is vesztegessük tovább az időt, úgyhogy szálljon is be rögtön, Stumpy. De ne legyen dühös, ha valamit rosszul csinálok. Nem, hát persze, hogy nem. De most már tényleg menjünk. Jó reggelt! Magának is. Mi eléggé sietünk, látja, aratni megyünk. Ó, ez nagy kár. Azt reméltem, kölcsönkérhetem Harveyt a Tapécru Farm aratásához. Sajnos ma nem. Mi is most indulunk, de holnap használhatja. Nekem az is megfelel. Köszönöm, Mr. Jones. Akkor jöhetsz velünk szedre szedni, Stan. Ó, igen. Gyere velünk. Kérlek, gyere, Stan. Tudjátok mit? Azt hiszem, jövök. Bejött! Na, remélem nem akartuk az én szederbokraimról is csipegetni, ugye? Nem, persze, hogy nem. Rengeteg van a Gosling Farmon is. Tudjátok, csak mert szeretnék belőlük igazi szedertortát készíteni. Indulás! Rendben. Nyomás, töltsük meg a kosarainkat. Előre, Pizlu! Ez az. Azt hiszem, kezdek ráérezni. Ó, lassabban! Az átkozott fal! Mi ez a gomb? Hoppá! Sajnálom! Azt hiszem, kezdek valóban belejönni. Ez itt jó is lesz. Egy tökéletes hely a tökéletes szedreknek. Hű! Igazad van, te mérdek szeder van itt. Fogadok, hogy többet szedek, mint te. Fogadjuk, hogy én szedem a legtöbbet. Ez az, Harveyt, menj egyenesen, amennyire tudsz. És ne túl gyorsan. Végre, úgy tűnik, Stumpy kezd egyre ügyesebb lenni. Szegény Big Blue sosem bocsátja ezt meg nekem. Ez az igazi élet, nem igaz, Mr. Jones? Nem érem el! Azt hiszem, kicsi piros traktor segíthet neked. Egy pillanat.
Ugorj fel hátra! És kapaszkodj erősen! Köszi, kicsi piros traktor! Köszi, Stan! Szép munka, Stampi! Még akár farmer is válhat magából! Ha nem bánja, én ragaszkodom a malmomhoz! Már élveztem a közös munkát! Azt hiszem, most már indulhatunk vissza, de nagyon óvatosan forduljon. Nem probléma, már belejöttem. Jaj, ne! Kapja el gyorsan! De hát hogyan? Nem tudok gyorsan futni. Jaj, Big Blue-val menjen maga ostoba! Ha persze, az valóban gyorsabb. Hát, melyik karral is kell? Eredjen, majd én megcsinálom! Már régen félúton lennénk hazafelé! Megengedni, hogy beszállj! Próbálok kiszállni! Én pedig szeretnék beszállni! Azt mondta, nem lesz dühös! Én nem vagyok dühös! Mi lenne, ha maga azon az oldalon kiszállna, én pedig ezen az oldalon beszállnék? Ó, megvan. Szinte már megtelt. Az én kosaram már tele is van. Én is majdnem kész vagyok. Csak még néhányat hadd szedjek. Ilyet sem látni túl gyakran. Mit csodált? Egy guruló szénabála, csak úgy az utcán. Apa, ez nagyon veszélyes. Ha neki megy valaminek, hatalmas kárt okoz. Szólok Sparkynak. Ó, te jó ég. Csak nyugalom, eddig én... Jaj. Nem láttál erre gurulni egy szénabálát? Épp most gurult el itt. Arra ment. Muszáj utolérnem. Akkor csak tessék. Sok szerencsét. Szóljon, ha segítsek. Nem értem, miért mondod ezt. Megjegyzem, nem te vagy az egyetlen, akit itt hagytak. Mindet leszettük. Talán följebb van még néhány szem. A kosarak tele vannak, úgyhogy miért nem visszük előbb haza őket? Gyorsan! Bújjunk kicsi piros traktor mögé! Hű, ez közel volt. Köszönjük, kicsi piros traktor. Igazán meleg helyzet volt. Te jól vagy? Vajon honnan szabadulhatott el? Ó, nézzétek, szétgorult az összes szeder! Ne bánkódj a szeder miatt, Amy. Nekünk is bajunk eshetett volna kicsi piros traktor nélkül. Hál' Istennek mind épségben vannak, annyira megijedtem. Tehát ez az öné? Attól tartok, igen, volt egy kisebb balesetünk. És mi lesz a szedrünkkel? Mind tönkre ment. Ó, igen, látom, de talán mégis tehetünk valamit. Menjünk át mind a Beach Farmra, és szedjünk szedret együtt az én bokraimról. Ez kitűnő ötlet. Szerintem is. Akkor minden rendben. És hogy van a kis traktorja? Kicsi piros traktor megmentett minket. Remekül van. Talán nem ő a legnagyobb, de egy bivajnál is erősebb. Magyar hangok. Kapácsi Miklós, Orosz István, Németh Gábor, Kántor Kitti, Berkes Bence, Faragó András, Zsigmond Tamara, Németh Mari. Magyar szöveg. Vinkovics Ági. Hangmérnök és vágó. Pap Zoltán István. Gyártásvezető. Szőke Szilvi. Szinkronrendező. Gál Erika. A magyar változat a Laborfilm Szinkron Stúdióban készül. Produkciós vezető Legény Judit.